Mutatkozzál be, légy szíves. Ó, mit mondok? Na. Farkas Mónika vagyok. Na, igen, de csönd legyen most. Na, hát mi a Magyarország fővárosa? Duna. Így van. Gyömrőnek hány fővárosa van? 2. Így van. Melyik az erősebb? A Lion vagy az oroszlán? A leon vagy az oroszlán az erősebb? Lion. Így van. Na, várjál. Melyik szeret jobban? A roseblit vagy a sült krumplit? Sült krumpli. Jó. Yes. Na. Gyömrőnek hány lakosa van? 2. Így van. Ügyes vagy. Na. Budapestnek mi a fővárosa? Magyarország. Így van. Melyik a hosszabb folyó? A A Balaton. Balaton vagy a Fertő? Fertő. Így van. Na. És melyik a hosszabb? A Duna vagy a Balaton? Balaton. Így van. Na, és akkor... Petőfi Sándor melyik utcában lakik? 46. 46. De hol lakik? Milyen utcában? Kis tartsán. Kistarcsán. Hanyadik kerületben? 2. Így van. Kossuth Lajos. Várjál Pesten. Hogy Pesten hívták- hány kerület van? 3. Így van. Hogy hívták Ady Endének, a fiának, a testvérének, a szobatársát? Ferenc vagy István? Ferenc. Így van. Na. Melyik a nagyobb? A 2 vagy a -40? 2. De mi? Hát a -40. Ah, ez a minus 40. A mínusz A 40. -40 a nagyobb. Aha. Ügyes vagy. Azért jár szembe az iskolába, mert tényleg nagy az IQ-d. Esküszöm. Na, akkor még egy pár kérdést tennénk föl neked. Hány hajszála van egy De- lánynak? Na. Hány hajszála Mit van egy... ünneplünk augusztus 20-án? Mit minden évben? Meghalt a Jézus. Így van. Igen. Na. Na. Karácsonyt mi ünnepeljük? A sütemény vagy a Mikulás? Sütemény. Így van. Na. Várj, kérdezem. Mit mi ünnepeljük a izét? A húsvétot mi ünnepeljük? Hát, Jó. ma Jézus, Kókuszgolyó. azért a kókuszgolyót csinálnak. Így van. Na. Várjál. A rántostól süssük vagy főzzük? Főzünk. Így van. Kérdezik, lesz akkor réget belevet. Na. Meg várjál, valamit mondok még neked. Fi, köszönjél el. Szevasztok cigányok, majd Sok lány. sokáig leszünk, majd üzenek nektek, hogy halljatok meg. Igen, mondja sok lájkot kér. Sok lájkot kérek ezért. Megosztásnak. Na, tam jest bagtalo. To jest Wszystko baktało. Ezt ma